Nézed, Lánnak írom, aki nagyon gyönyörű, ezt neked szántam, ha most itt vagy, figyelj rám, zene rólad szól, figyelj! Mikor elsőnek megláttalak a suliba, azt hittem csak halucinálok, de nem tényleg ilyen gyönyörű lányt látok most előttem. Végre egy gyönyörű lány, akit megtaláltam, egy gyönyörű lány, akit megtaláltam. Egy gyönyörű lány, elveszek a szemeiben, mikor rám nézel, vagy rám vigyorgasz, olyan szép, mint az este csillagok. Van az iskolában 100 lány, de azok közül, akit valahogy ismerek, azt